A 15. Zempléni Gyermekszólótánc Fesztiválon összesen 64 versenyző indult, ami 39 produkciót tett ki. Volt, aki szólóban, volt, aki párban lépett a színpadra. Minden éven van kötelező táncanyag. Idén ez a Vág és Garammente táncanyag, ez egy felvidéki terület a Komárom környékén, Komárom felett. És az érdekessége az, hogy nagyon szép veretes csárdása van, amelyik kicsit szabadon, tehát nagyon sok olyan rész van benne, amikor szabadon táncolnak a fiatalok majd, tehát elengedik a párjaikat, kis csalogatások vannak, illetve van egy érdekesség, amit szintén lehet majd látni, ez pedig a váska tánc. Erről azt kell tudni, hogy ez egy vízhordó rúd, aminek a két végén lánc lóg, ezzel is táncoltak annak idején, és ezt is láthatjuk majd ma. Jöttek Miskolcról, Szerencsről, Encsről és persze a környező településekről is. Összesen 17 gyerekkel érkeztünk. Ezek között vannak encsiek, vannak golopi és vannak abaúj-szántói tanítványai. Minden gyereknek van azért repertoárja, mert régóta táncolnak, és akkor általában azért úgy tanulunk táncolni, hogy szólisztikusan, szabadon. Tehát igazából a felkészülést általában a kötelező táncokkal kezdjük, mert hogy azt új általában új dolog. Nem két hónappal ezelőtt elkezdtünk erre készülni, amikor megkaptuk a kiírást. A kulturális vetélkedőn a régió gyermektáncosai, a Zempléni Kaláris és a Zempléni Bokréta címekért versenyeztek. Hát én 5. alkalommal veszek részt, és ugye Mátyusföldi a kötelező tánc, az lesz az egyik, és Bodrogközi táncolok szabadon választott ki. Én jól érzem magam, de viszont az nagyon bánt, hogy még eddig nem nyertem, és most nagyon szeretnék. A párosok mellett volt olyan bátor legény is, aki egyedül is színpadra állt. Nem, mert ő úgyis a kötelezőben másokkal fogok táncolni, és örülök neki, hogy a szabadon választottban egyedül fog, mert ott úgyis bejárom a területet, és akkor ott úgy könnyebb, hogyha egyedül vagyok a színpadon. Volt, aki a páros formációt választotta. Segít egy kicsit, mert nem egyedül vagyok, és akkor nem rajta is van egy kis izgalom, de azért meg tudjuk csinálni, úgyhogy egyszer csak úgyis elmúlik, hiszen mulatnunk kell a színpadon.